Na, sziasztok, itt vagyunk Zuglóban, a Kacsó-Pongrác út és az Állatkerti körút kereszteződés, és a trolli fejlesztés lesz majd itt. Emiatt is jöttem ki ide, hogy az egyik eleme az lesz, hogy itt fog épülni egy delta, ami azt jelenti majd, hogy egyrészt onnan, ahol most a 74-es jön, arról is be lehet majd kanyarodni ide az Állatkerti körútra, másrészt az Állatkerti körútról. Ugye itt épül majd egy delta, hogy itt is el lehet majd kanyarodni 74-es fele. Hát ez egy ilyen jövendőbeni trollibusz útvonal is lehet, illetve kerülő útként is hasznosítható megoldás lesz majd, közben elmentek 74-es. Ugye a 74-ához meg fog szűnni, ez már szinte biztos lehető, és majd a meghosszabbított 81-es veszi át a szerepét, úgymond. Ami még ugyan egyeztetés alatt van, de nagyjából az útvonalakat lehet látni, illetve ami még a BKK oldalán írva van, de közben jön egy 72-es, úgyhogy azt megvárom, hogy elmenjen. És itt egyenesen a 72-es, szóval hogyha itt kiépül a delta, akkor akár itt vehetne egy valost is, és elmehetne a felüljárón keresztül, akár ugye a mexikói út fele, vagy pedig akár Zuglóba. De itt van a mostani vezeték, itt váltók elágazásokkal, és itt fog kiépülni majd a delta, hogy ugye a felső vezeték építéssel is jár ez, hogy másik irányba is lehessen menni, illetve oszlopcserékről is írtak, tehát főleg gondolom ezeket az osdásokat fogják kicserélni, meg ezeket itt végig. Ezek már valóban csereérettek. Hát apróság egyenlőre, de hát valahol el kell kezdeni. És ugye a BKK oldalán még annyit írtak, hogy jelenlegi trollibusz hálózatot már 2026-ra legalább egy 30 vagy 40 kilométerre meg akarják hosszabbítani. És 2030-ra viszont kb. Megduplázás a terv. Meg közben itt azért átmegyünk, mert most közben váltott a lámpa. És hogyha ez megvalósul, mármint az, hogy egy 300 km fölötti trollibusz hálózat lesz, az tényleg azt jelenti, hogy dupla ennyi, mint most, és akkor ahhoz több felső vezetéképítés fog kelleni. Valószínűleg olyan járatok lesznek trollibusszal kiadva, mint például az 5-ös vagy a 7-es. Ugye ott a Rákóczi-Tököli tengely, ami egyébként nem rossz megoldás, de közben jön egy 74-es. Egyik az 412T, nekik is meg vannak számlálva a napjaik. Nem tudni, hogy meddig mennek még, azért érdemes néha őket is videózni. Tehát akkor viszont ugye trollibusz beszerzések is lesznek, ebből is írnak a trolli hálózat fejlesztésnél, hogy 160 új trollibusz beszerzése van. Hát gondolom, hogy főleg ezek az önjárós fajták, ami nagyobb távot képes elmenni önjáró üzemmódban. És már vannak ilyenek, amik akár 15-20 kilométert elmennek önjáró üzemmódba, az már majd, hogy nem az elektromos busz kategória, és akkor kevesebb felsővezeték építéssel, de nagyon hosszú trolli hálózatot. És közben megérkezett egy 72-es, egy Solaris csuklós. Csak az autótól nem fél el. Most egy kicsit arrébb gurult, most már így megoldható. Ugye elmegyek még a mexikói útra. Egyébként is arra kéne menjek, mert Ákos rendezőn fogok vonatra szállni. És ott is megmutatom, hogy a másik felsővezetékes hálózat fejlesztési terv az a mexikói úton van, úgyhogy hamarosan visszatérünk. Csak átsétálok innen a Mexre. És itt vagyunk már a mexikói úton, ugye 74 átolni, itt végállomásozik, és innen indul. Éppen lekéstem róla, az előbb ment ki egy. Ugye egy részére viszonylag meg fog szűnni, viszont itt is lesznek majd felsővezeték építési munkák. Ugye itt az lesz majd a cél, hogy a 82-es az Uzsoki kórháztól a Kassai térig is ki fog épülni felsővezeték, akkor gondolom, hogy errefele is. Itt, hogy a
a trollik azok itt önerőből is tudjanak közlekedni. Hát ugye erre fog itt valahol jönni a 81-es is, tehát annak is majd itt helyet kell csinálni. Úgymond, tehát valószínűleg itt a másik sávban itt is lesz majd felső vezeték. Ugye most a 82-es Aksidól jön ki ide. És közben érkezett egy Flixbus. Tehát szerintem majd még itt is lesz felső vezeték. És itt fog becsatlakozni. De hát erre még ugye késztervek nincsenek a BKK honlapján se, csak ilyen vázlatokban leírva, hogy mi lesz majd a koncepció, úgyhogy majd, hogyha a késztervek jönnek, biztos az akkor lehet mondani. Meg egyenlően a 81-es trollibuszra még társadalmi egyeztetés van, tehát még nem biztos, hogy ez lesz a fix nyomvonala. Meg hát lehet, hogy ide kimondom már más, mert itt olyan gyorsan is tudnak dolgok változni. Azzal biztos, hogy már megtörtént, viszont a 81-es trolli az valószínűleg még idén valami más nyomvonalat fog kapni. Az úgymond értelmesebbet. Ugye a mostani rövid nyomvonalát azt múltkor megnéztük, nem is olyan rég csináltam volna videót, hogy csak kora reggel jár és csak másfél órán keresztül és csak egy irányba. Tehát ennél mindenképpen jobb lesz az, ami úgymond helyett lesz. Itt vagyunk az Usoki kórháznál, ahol éppen fordul a 82 áll vissza. Ugye a felső vezeték eddig van kihúzva. És a fejlesztési tervnek az a része, hogy itt mindkét oldalt, ezen a részen megépül a felső vezeték, hogy a Kassai térig ki lehessen menni. Most ezt a szakaszt fogom bejárni. Szóval valószínűleg itt lesz kiépítve a felső vezeték, és ugye ott a következő sarkon, ott a kaszinónál, ott már megvan a 74-esnek, meg a 74A-nak, tehát addig kell itt kihúzni. Tehát így el. De már mindjárt kicsit közelebb érek, és akkor ott megmutatom. És ahogy látjátok, innen már van vezeték, tehát valószínűleg itt fog kiépülni, hogy akkor így nem csak úgy, ahogy az a trollihoz megy, itt lekanyarodva, hanem egyenesen is tovább tudjanak menni. Tehát majd ide is kell vezetéket építeni, és akkor így tud majd menni a trolli, hogy ott a következő kanyarnál le tud majd fordulni, meg onnan kifordulni a másik sávba, és akkor így lesz teljes a vezetékhálózat errefele. De hát ez még a jövő zenéje, és a 81-es meg ahogy emlékszem a kiírásra, az egyébként is Aksiról menne egy szakaszon, hogy a Miskolci utcán menne végig, ami jelenleg tömegközlekedéssel feltáratlan. De ott viszont, ott Aksiról ott egyáltalán nem terveznek felső vezetéket kiépíteni. Viszont, hogy az önjárásra nem alkalmas trollikkal is lehessen közlekedni, azért ezeken a rövid hiányzó szakaszokon ki fogják építeni a felső vezetéket. Hát legalábbis ez most a terv. Hát aztán majd, hogy ebből mi valósul meg, hát mondjuk úgy, hogy majd 2026-ban, sőt még 2030-ban is visszatérünk rá. Hát addig pedig egyre bemutattam azt, hogy most hogy áll a helyzet, és majd megnézzük 5 év múlva, hogy változott-e valami. Ha innen azt szerintem szépen átbatjuk a Rákos rendezőre, aztán majd idővel megyek akkor vonattal a dolgomra. Úgyhogy ez a videó az ennyi lett volna, most jelenleg támogatási lehetőségeket megtaláljátok ott lent a leírásban. Köszönöm, hogy ezt a videót is megnéztétek, előbb-utóbb lesznek majd hosszabbak is, meg tartalmasabbak, és most elhoztam magammal a kamerát, úgyhogy ezt most rendesen minőségi kamerával veszem föl. Aztán, hogy mikor lesz legközelebb videó, azt most megmondom, én nem tudom. Mikor fogok ráérni, de majd igyekszem. De közben jön egy 74-es, akkor azt még majd mindjárt fölveszem. Na, nézzétek!